Szevasztok! Rikári Vlog, bécsi kalandozásra hívlak titeket, és már kezd rámesteledni, és itt vagyok már reggel óta, de hogy ugye több videót forgatok ezen a kiránduláson, és most itt, hogy ránk esteledik, az esti fényeknél egy kicsit ilyen karácsonyi hangulatot próbálunk bejárni. Természetesen azért igyekszem egy-két közlekedési érdekességet is megmutatni, de fogunk forralt bort inni, és megnézzük a híres bécsi karácsonyi vásárokat, illetve azokból egyet-kettőt. Hát akkor gyertek, tartsatok velem! Ugye itt vagyunk a Hauptbahnhofon, és a Hauptbahnhof is ilyen karácsonyi fényekbe öltözött. Már van is előtte egy karácsonyfa, de úgyis arra megyünk majd ki, úgyhogy ezt most egyelőre nem spoilerezem el. Itt is belefedezett az üvegtető, mint a keleti pályaudvaron, de itt nem zárták le, itt keresztül lehet rajta menni. Úgy látszik, biztonságos állapotban van, csak nem olyan szép. Lejöttem ide az S-bános vágányokhoz, az 1-es, 2-es vágány. Itt ugye van egy olyan vonal, ami Bécset átszeli, és több S-bán vonal így közlekedik, meg mindenféle regionális vonatok is itt közlekednek, és gyakorlatilag ilyen metró sűrűséggel járnak itt a vonatok. Hát most egyet le fogok nektek spottolni. Stammliniének, törzsvonalnak hívják, és már évtizedekkel ezelőtt kiépült. Tulajdonképpen még talán a metró előtt, ha jól tudom. Nagy tömeg van. Nézzétek már, ki jön ott! És amit ígértem, most megtartom. Én most eljátszom, hogy véletlenül találkoztam a Bencével, de egyébként meg volt beszélve. Én meg felvezettem, hogy egy híres youtuberrel találkozom. Elnézést, Bécsi a bácsi! Csak már eltévedtem, és... České dráhy. Ne poнимаю. Eltévedtél? Merre szeretnél menni? Azt nem tudom. Ja, az jó. Csak az, hogy nem erre. Szevasz, Repe. Cső. Örülök. Én is. Videó a videóba. Igen. És csak a Csevasút. Azon egy fiatal. Csapatunk egy kis bratwurstot itt a Hauptbahnhofnál. Hát, mivel nem vagyok félember, dupla adagot kértem. Ilyen kis vékonykák, úgyhogy ebből 2-t teszek meg. Nem olcsó a hazai viszonylatban, de nem is vészes. Unom. És akkor Bence is bevásárolt. Igen, egy wiener schnitzeles szendvicset kértem, Nur ketchup, megmondtam. Ilyen jól tudok angolul, németül. Angolul, igen. Németül. Jó. Ezt nem tudjuk vágni. Ezt sajnos nem lehet vágni, nem, nem tudok vágni. Ez nem olyan, mint a tévé, ezt nem lehet vágni? Jó, nem, akkor Nur ketchup. Nincs nálam kis balta meg olló. Fú, gyerekek, őszinte leszek. Én mondtam is a Ricsinek, hogy nem tudom, hogy vele megyek el haza, mert ő az utolsó vonatra vett jegyet, ugye nekem a kártyám miatt nem kell jegy. És annyira fáradt vagyok, hogy konkrétan majdnem elaludtam itt most a vonaton, ugye egy emeletessel jöttünk, de teli volt, tömve volt. Úgyhogy, ja, nem tudom, hogy kibírom-e. De a Ricsi itt az előbb mondta, hogy kibírom. Kibírom egyébként, én is hasonlóan érzek, mert én meg alig aludtam, és én hajnalban indultam otthonról. Ugye az 540-es Dacia-val. Hát azt elárulhatom szerintem, hogy mikor hívtalak 9 óra 20-kor, akkor éppen ébredeztem, a rendőrök törték rám az ajtót, na jó, kicsi túlzás, de nézzétek meg a videómat, mert tényleg így volt, hogy a rendőrök ébresztettek, ezt majd neked elmesélem. Nézzétek meg majd akkor Bence videóját, és abban el fogja mesélni. De amikor hívtalak, akkor te már Bécsbe voltál, és én meg akkor ébredeztem. Azért nem semmi, Dacia-val jött, mert hát román hívő. Jó étvágyat! Jó étvágyat! Egyébként én is schnitzelt akartam enni, még otthon úgy találtam ki. Aztán megláttam a bratwurstot, és megkívántam, és akkor így már schnitzel nem lesz, majd legközelebb. Viszont megjegyzem, hogy itt egymás mellett van a kolbászoló és a schnitzelező. Nem csak bent vannak karácsonyi fények, hanem a főpályaudvar előtt is az ÖBB-s karácsonyfa, és van ilyen ÖBB-s karácsonyi vásár.
Curlinggel. Curlinggel, meg körhintával, és ott lehet forradbort inni, állítólag ÖBB-s bögrében, úgyhogy ezt meg fogjuk kóstolni. Na, és meghívtam a híres youtubert. Ez most kár volt elárulni, mert a nézők is meghívtak. Ja, akkor adj már 14 eurót, ne haragudjál. De nem téged, csak engem hívtak meg. Akkor 7-et. De nem tudom, hogy kitelik-e belőle. Szóval ilyen ÖBB-s bögrében kapjuk a forradbort, és akkor iszunk egy kis forradbort itt Bencével, amíg ő itt a üzeneteket megírja a csajoknak, vagy nem tudom kinek. Milyen nők, hát milyen nők. Miért? Akkor pasik? Vagy? Nem, de nyilván én szolid életet élek, én konzervatív vagyok. Ja, cölibátusban élsz? Nem, de én nyilván csak a házasság utáni szexben hiszek. Ja, értem. Akkor egészségünkre viszont egy tésztesztet hadd nyomjak már, megmondom, hogy milyen Weihnachten. Ebben a szezonban az első forradbor. Hát nekem meg nem tudom hány éve az első, mert hogy amúgy nem szeretem. Igazából csak az ÖBB-s bögre kedvéért. Nagyon finom, tényleg nagyon finom. Jó. Jó fűszeres, de egyébként finom, tehát nem az a gejédes, úgyhogy tényleg finom. Korrekt. Még nekem is ízlik, pedig én nem szeretem az édes piákat. Jöttök nekem 7 euróval. És akkor elindultunk, elloptuk a bögrét. Kifizettem. Egyébként ki lett fizetve, ugye benne van az árában a bögre, és el lehet hozni. Igen, és Csabi barátom akart egy ilyen bögrét, és múltkor, mikor itt voltam, akkor én annyira nem vágytam az alkoholra, tényleg, van ilyen néha, hogy nem vettem, és mondtam a hölgynek, hogy csak a bögrét meg lehetne venni. Vagy valami olyan dologgal, ami nem alkohol, tehát nem forradbor. És képzeljétek el, hogy nem. Tehát ahhoz, hogy bögrét vegyetek, nektek alkoholizálni kell. Hát ez szörnyű. Igen. Szerintem az ÖBB az... Ezért mondja Lázár János, hogy no-go zóna ez a Bécs. Egyébként én ezt érzem is. Hát mindenhol itt rám akarnak támadni, meg megkéselni, meg ilyen böködős emberek jönnek, mint Miskolc. Ugye? Minden sztereotípiát elmondasz. Románozol, miskolcozol, mindenkit megsértesz, de ezt mindig az én videómban csinálod, nem a sajátodban. De az a sajátodban ilyen jó kisfiú, vagy ilyen jó fésült, megigazítod a nyakkendőt, engem meg így éget. Egyébként meg kijöttünk ide a karácsonyi vásárra, hogy nektek ne kelljen. Abból az irányból érkeztünk a Hauptbahnhof felől, és itt mögöttem ilyen nagy irodaházakat láthattok. Valaha ezek nem voltak ám itt. Mert hogy itt akkoriban, amikor én elkezdtem errefelé járkálni régebben, akkor még sűrűbben is jártam ide, akkor a Südbahnhof volt szemben, ami egyébként hasonlított a mostani Westbahnhof stílusára, de talán egy picit nagyobb volt, és mind a két irányban volt egy-egy vágánycsoport, tehát itt derékszögben két vágánycsoport volt itt ezen a sarkon. Persze ez kívülről nem látszott, csak a hatalmas üvegezett felület. Hát az utolsó időben már elég kopottas volt, tehát elég szürke volt maga az épület. És egyébként a Westbahnhof is úgy nézett ki, szerintem azóta azt felújították és lepucolták a homlokzatot. Itt pedig lebontották, megépítették a Hauptbahnhofot, és ide pedig egy ilyen komoly ingatlanfejlesztés történt, ilyen irodaházak létesültek itt a sarkon, rá sem lehet ismerni, nem gondolná az ember, hogy itt valaha pályaudvar volt. És ott megy az Ó villamos, Bécsben vannak betűjelzéses villamosok, nem olyan sok. Miskolcon is volt ilyen, és én soha nem tudtam, hogy Ó vagy nullás, de egyébként a bécsi az Ó, itt betűjelzéses ez a villamos, Miskolcon viszont nullás volt. Az Újgyőri főtér, akkor azt hiszem Marx tér volt, és a Diósgyőri vasgyár között egy ilyen rásegítő körkörös járat csúcsforgalomban közlekedett. Erről a villamosról egy érdekes statisztikai adat, ez késik éves szinten a legtöbbet. Ez általánosságban nem tudja tartani, ugye a város azért is Ó, mert hogy a város körül kering egyet, és igazából ennek a hát meg van írva a menetrendje, de a legrosszabbul tartható menetrendje van. Ennyi, csak ennyi. Van valami, itt közben a D villamos, ez is betűjelzéses. Van valami köze esetleg a közúti forgalomhoz? Hogy közúti forgalom megy, vagy az utasforgalom miatt? Ez tulajdonképpen itt minden. Tehát közúti forgalom, a villamosok sűrűsége, hogy a többi villamos viszonylat megkésteti, feltartja, igen. Tehát itt ez egy teljes káosz. Tehát az Ó jelzésű villamos az, ami igazából nem érkezik menetrend szerint.
Még egy jó villamos, vajon mennyit késik? És egyébként, ha itt kizoomolunk és megfordulunk, akkor itt van szemben, átellenben ugye az Ex-Südbahnhoffal a Belvedere, és nagyon szép karácsonyi fényekben pompázik a parkja. Szerintem átsétálhatunk rajta, nem? Abszolút. Egyébként Savoyai Jenőnek építették ezt a kastélyt annak idején. Másik információn pedig, amit a Ricsi mondott, nagyon jól mondta. Pontosan jól láttuk azt, amit mondtam, amikor a O-jelzésű villamos után egy O-jelzésű villamos jön. Pontosan erről van szó, tehát ez annyit késett, hogy egymás seggében vannak, nem azért, mert ennek így kellene leközlekednie. Közben nézzük meg Savoyai Jenőnek a nyári palotáját, kastélyát, a téli nem tudom hol van. Itt a gyönyörű kovácsolt vas kaput övező oszlop fel van, már ilyen karácsonyi fényekre díszítve. Egy kicsit átfókuszálunk rá, akkor jobban látszik. És karácsonyi fényekben pompázik itt a Belvedernek az amúgy is gyönyörű kertje. És a bécsiek már a 2025-re készülnek. Itt a Belvedere előtti tó ilyen csillagokkal van díszítve, és az egész park karácsonyi pompában díszlik. Ott már közelebbről nem fog tudni videózni, mert megy a copyright-ös zene. De jó, hogy nem itt forralt borozunk, itt óriási tömeg van. Mondjuk hangulatosnak hangulatos, de az a tömeg nem tetszik. Viszont legalább a tömeg túl kiabálja a copyright-os zenét. Igen. Nekem volt, a tegnap is Nittenben... Fölülünk? Hát nem. Miért? Volt egy karácsony vásár rendem egyébként az én videómban, és most is elmondom nektek, hogy emberek elmennek külföldre egy másik városba, miközben valószínűleg 3 kilométerre a lakhelyüktől van egy karácsonyi vásár, ami ugyanilyen, mint ez, és ugyanilyen gagyi cuccokat túlárazottan tudnak megvenni. Minek? Minek mentek egy Grazba azért, hogy megnézzétek a karácsonyi vásárt, a Deák Ferenc téren ugyanilyen, mint ez. Ezt innen igen, mondom Bécsből. A miénkre azt mondják, hogy az a legjobb, és oda azért jönnek. Természetesen, és egyébként menjetek ti is a magyarba, hiszen pörgessük a magyar gazdaságot. Mert igen. 2025-ben így felfele ívelünk. Csak felfelé. Ja, az valamelyik politikai szlogen volt, már nem tudom, hogy kié. Ilyen nosztalgia körhinta van itt közben. Egyébként laszoltat hete, de nem gagyi ez a karácsonyi vásár, csupa ilyen kézműves cucc volt, és egyébként a Leberkäse-szemmel az nem is drágább, mint a Hauptbahnhofon, sőt talán még olcsóbb is. Ezt aláírom. Spottolunk egy E2-es villamost, ugye a magas padlóst. Kevés magas padlós jár Bécsben, de azért jár. Főleg csúcsidőben. Hangosan mondom, hogy túl kiabáljam a copyright-os zenét, itt mindenféle állatfigurák is vannak, így fényekből kirakva. De itt ez a jelenet, ez nem úgy néz ki, mintha ezek az őzek vagy szarvasok itt üzekednének.
És itt akkor láttunk mindent, fényszarvast, fényőzet, fénynyuszit, fényüzekedést, de mikor leszek annyira híres, hogy legyen fényrikári? Hát azt nem tudom, hát lehet, hogy Pesten előbb lesz, mint Bécsben, nem? Hát, lehet. Fényrikárit? Nem, szerintem nem Pesten lesz előbb, szerintem Romániában lesz fényrikári. Na ezzel meggyőztél, legyen. Én benne vagyok. Temesvár, várunk szeretettel. És akkor eljöttünk a Karlsplatzhoz és az Adventsmarktba. Ide nézzetek, milyen ringóspiel van itt. Ilyen igazi retro, ilyen régi cuccokból van megcsinálva. Nagyon jól néz ki, ott régi roller, rendszámos roller. Van itt minden. Az mi ott? Az fagyis kocsi? Bakancs, ez nagyon jó. Ez fagyis kocsi, ez a izé, vagy mi? A nagy forgatagot nem annyira akarom felvenni, de jó pofa, hogy nézzétek meg, itt némelyik fa is így ki van világítva. Bár ez lehet, hogy nem csak karácsonyi vásárkor van így, de amúgy nagyon hangulatos. És itt van ilyen kiállítás, talán gyerekrajzokból, vagy gyerekrajz stílusban készült művészi rajzokból. Minden esetre jól néz ki, az ilyeneket szeretem, az ilyen harsány, színes rajzokat, meg ezt a gyerekrajz stílust. Bencének is vettünk egy jegyet, idáig elsétáltunk, és most az U2-es metróval szeretnénk egyet utazni, mert hogy ott néhány állomását felújították, ugyanis épül az U5-ös metró, jövőre fogják az első szakaszát átadni, és átmenetileg itt közös szakaszon fog közlekedni a Városháza, a Rathaus és itt a Karlsplatz között. Nem bliccel, és most kivételesen én hívtam meg. Én ilyen csóró vagyok, csak ilyen olcsó dolgokra tudom meghívni. Én bezeg bögrét vettem. Ugye? Köszönöm szépen. Gyerekrajz metró hálózat, hát nem pont ilyen a bécsi hálózat, de így néz ki a metró hálózati térkép egy gyerekrajzon. Suldogunk. Ilyen szűk az U2-esnek a lejárat. Egyébként én a 2-essel még soha nem utaztam. Valahogy mindig vagy másik metróval mentem, vagy felszínen. És ami az érdekessége a felújított szakaszának, az U2-es felújított szakaszának, hogy ilyen peronajtók vannak, úgyhogy itt nem lehet beesni a metró elé, meg nem lehet beugrani se a metró elé. Ez egy abszolút biztonságos történet. Hát úgy, mint a liftnél, hogy kívül-belül ajtó van. És ilyen üvegfallal van megcsinálva. Itt egész pontosan kell a metróval megállni, mert különben lepattannak az üvegfalról az utasok. Érkezik a következő szerelvény. És kíváncsi leszek, hogy kinyílik-e az ajtó, vagy nyomni kell gombot. Azt írja, hogy automat is. Igen, először a metró ajtaja nyílik ki, és utána a peroné. Akkor nem úgy van, mint a liftnél, hogy egyszerre nyílik. Nem pont szinkronba csukódik, de ugye megvárja a metró, míg az összes ajtó becsukódik, és utána indul el. Kis metró room tour, most nincsenek sokan. Egyébként a kettest is, ezt az U2-est is meg akarják majd délfelé hosszabbítani, és akkor itt majd az új 5-ös fog járni, ami még nincs kész.
Itt megnézhetjük a vágányok felől is ezt a üvegfalat és az ajtókat. Hát egy jó kis biztonsági történet, egyre gyakrabban építenek ilyen metrókat, illetve újítanak így fel metrókat, hogy gyakorlatilag zárt a peron, és ez egy ilyen baleset megelőzési szempontból egy nagyon jó módszer. Egyébként itt az állomás falán, a múzeumskvártérban vagyunk, ugye a múzeum negyednél. Itt ilyen festmények vannak a falon, vagy nem tudom minek mondja. Helytelen vágányon megy a metró, oda nézzetek. Én nem tudom, mi történt itt. Mellettünk a másik vágányon megjött egy másik metró, és mi meg itt állunk már jó pár perce. Valamit bemondtak, de nem értettük, és csak egyszer mondták el. Igen, de azt bemondták, hogy hoznak vacsorát. Azt megvárjuk. Igen? Aha, állítólag lehetett válaszolni Leberkäse vagy Wiener Schnitzel. Én a Wiener Schnitzelt válaszolom. Itt valami nagyon furcsa dolgok történnek, még egy metró megy el helytelen vágányon. Én ilyet még nem látom, hogy a metró helytelen vágányon közlekedik. Mi meg itt állunk, nem indulunk, egyszer mondtak be valamit, folyamatosan jönnek az emberek, aztán megunják. Mondja, hogy bezzeg Ausztria. Ja, hát azért Magyarországon ilyen nincs, nem? Tehát nem véletlen, a mi fővárosunkban a metrók közlekednek. Na hát most már kétszer megtelt, meg kiürült a metró, és ugye jó 10-15 percet itt álltunk, közben 2 megelőzött minket helytelen vágányon, és most elindulunk. De rendes volt a Wiener Linie, hozott ilyen alkoholos üdítőket, meg mindent, tehát nagyon korrektek ilyenkor. Ez mi lesz majd a Káosz központ, vagy mi lesz a MÁV-nál? Hogy hívják majd? Havária központ. Havária központ itt már működik, nagyon jó. Kiverekedjük magunkat a metróból. Gyalog lehet, hogy előbb ide értünk volna. És akkor most megnézzük, ahogy eltávozkodik a metró itt is ezzel a liftajtónak hívom én, mert olyan, hogy kívül is van ajtó. Megy a zenevona a metróban. Én bírom az ilyen utcazenélést. Legalább amíg várakoztunk, volt egy kis koncert. Valami szerviz felirattal nézegetik a metrót, úgyhogy valószínű, hogy valami műszaki hiba van, és a többi szerelvényt előre küldték. Most már kivárom a végét. Bence, azt hittem, hogy a cipőjét köt, ide csak jó volt. Nektek ne kelljen. Hogyan készült munkában a blogger? Igen, mert fizetek itt egy operatőrt, de semmi hasznom nincsen belőle, mert ő videóznak a saját csatornájára. Szóval most már kivárjuk, hogy mi lesz ezzel a metró szerelvénnyel. Az már kiderült, hogy nem a szerelvénnyel van a probléma, hiszen hogyha a szerelvénnyel lett volna a gond, akkor nem jövünk el idáig. És ki is haladok. Ezt a másfél perces utat körülbelül 20 perc alatt jártunk. Üres volt a kijelző, most újra megjelentek a metró indulások a kijelzőn, úgyhogy úgy látszik, helyreállt a probléma. Feljöttünk, és ahol kijöttünk, azért nagyon ideiglenes kinézete van. És egyébként az U5-ös, az 5-ös metró itt épül. Van egy ilyen kis sematikus ábra is, hogy itt ugye mind a kettőnek lesz állomása. Hát jövőre átadják az első szakaszt, lehet, hogy arra eljövünk. Írjátok meg, ha szeretnétek, hogy eljöjjünk a U5-ös megnyitására. Hogy nektek ne kelljen! Egyébként itt a térképen megmutatom, ugye itt voltunk a Hauptbahnhofnál, itt van a Hauptbahnhof. Erre eljöttünk így gyalog, ide a Karlsplatzig, és itt ültünk föl a metróra, most itt vagyunk, és a terv az, ugye ez a kettes, ez a Karlsplatztól, ugye itt a ringen, ami a körútnak felel meg, attól egy kicsit itt beljebb van a körút, attól egy kicsit kijjebb közlekedik, majd elmegy a Praterhez, a stadionhoz,
és ki egy viszonylag új építésű városrészre. Itt volt az, amikor a metró együtt épült a várossal, és az 5-öst pedig egyébként innen a Karlsplatztól ebbe az irányba fogják, ide Hernalsra fogják vezetni, tehát hogy valahol itt nem tudom, itt merre fog jönni, de itt a Rathausnál fog kiágazni, és tulajdonképpen ez lesz az 5-ös, de első körben csak valahova idáig fogják megcsinálni, aztán a 2-est is hosszabbítani szeretnék a Rathaustól így déli irányba, tehát itt ahol a 6-os megy délre, meg az 1-es, a 2 között jönne valahol dél felé ez a terv, és akkor onnantól a 2-es nem fog ide a Karlsplatzra bejönni, de egyébként amíg ez a déli hosszabbítás el nem készül, addig úgy lesz, hogy együtt fog járni a 2 vonal, és itt ketté fog ágazni az 5-ös erre, a 2-es erre. És jövőre indul az 5. Egyébként Bence most felvilágosított, hogy az új 5-ös az önvezető metró lesz, olyan, mint nálunk a 4-es, és egyébként a 3-as is az lesz, ott már tesztüzem van, úgy, mint nálunk a 4-esnél, hogy még most van járművezető, de ezeket a Wagen, X-Wagen, igen, X-Wagen úgy hívják az új metrókat, ezek már teljes mértékben tudnak, így eltakarom a fényt, teljes mértékben tudnak maguktól közlekedni, most még nyilván viszi egy metró vezető, de ugyanúgy, mint nálunk automata rendszer viszi, viszont egy érdekesség még a Lineárnél itt a metrónál, hogy esténként 8 után, közben Ricsi már nagyon fáradt, én is amúgy, esténként 8 után, ha jól tudom, talán minden nap teljes mértékben kézbe adják a metrót, tehát hogy tényleg metróvezetőként funkcionál a metróvezető. Ez azért van, hogy ne felejtsen el a metróvezető metrót vezetni konkrétan, tehát hogy az automatikát kikapcsolják. Megmaradjon a gyakorlata. Igen. Ezt egy itteni metróvezető mondta nekem, szóval ez nem valami fals info. Ez érdekes. És akkor elértük a híres Rathaus előtti karácsonyi vásárt, a fák is fel vannak díszítve, nem csak a karácsonyfa, hanem a parknak a fái is. Egyébként jól néz ki, tehát nekem amúgy tetszik, de közelebb szerintem csak vágóképezni tudok, mert szól a copyrightos zene ott is, úgyhogy ott túl sok snittet nem tudok felvenni. Egy igen mutatós régi körhinta is található ezen a Rathausi karácsonyi vásáron. Bár nem tudom, hogy régie vagy retro, tehát hogy eredetie, minden esetre jól néz ki. De egyébként nekem az egész karácsonyi vásárból, illetve a Rathausplatzról a kivilágított városháza, a Rathaus tetszett, amely egyébként stílusában egy kicsit hasonlít a mi parlamentünkre, neogótikus jegyeket lehet rajta fellelni. Egyébként nagyon szép a karácsonyi vásár, de mi most meguntuk, elkezdett esni az eső is, és úgy döntöttünk, hogy visszamegyünk, nem gyalog, bár gyalog is odaérnénk, mert az időbe beleférne, de nem akarunk 53 percet, a Google szerint 53 percet kell gyalogolni innen a Hauptbahnhofig, igen. Úgyhogy a D-jelzésű villamosra fogunk menni, ami alacsony padlós lesz. Ezt onnan tudom, hogy tudom a fordáját. Amúgy nem, onnan tudom, hogy ki van írva, hogy mozgáskorlátozottaknak is igénybe vehető, ami azt jelenti, hogy alacsony padlós lesz. Gondolom egy Ulf, de ha Flexity lesz, annak külön örülök, mert az nagyon király villamos. Bence, neked hogy tetszett a karácsonyi vásár? A karácsonyi vásár nekem szép, nagyon szép, nekem ugyanolyan, mint a többi. Inkább azt mondanám, ha már közlekedés, hogy mennyire pozitív dolog az, és ez tényleg egy pozitív dolog, és Pest átvehetné ezt a szokást, hogy a villamoson nincs jegyem most, de a villamoson vannak automaták, és ott fogom megvásárolni a menetre a jegyemet. És ez egy tök jó dolog, hogy telepítettek automatákat. Egyébként ez a vasúton is igaz, sőt olyan régi motorvonatokon, mint a Jenbacher például, telepítettek automatákat, igen. Fáradt vagyok, nagyon. Igen. De egyébként azt hiszem a pont nem ittam, lehet ez a baj amúgy. Egy forradbort azért ja, ittál, igen, de mondjuk igaz, az nem sok. De egyébként a villamoson azt hiszem egy 20 centtel drágább a jegy, ha jól tudom. Ja, feláras? Feláras, de valami minimális, tehát ilyen 20 cent. Ez ki fog derülni, mert ugye 2,40 € volt. 2,40 volt idefelé, és majd meglátjuk, hogy mennyi lesz visszafelé. És jön is a villamosunk. Megváltja a jegyet, és nem kérjük a PIN kódját, viszont itt mutatja egy 260, tehát 20 centtel drágább, ha itt veszitek. Ha itt vesszük meg a villamoson a jegyet, akkor
Amiből vettem kettőt. Amiből vett kettőt, mert véletlenül kétszer nyomta meg, és már fizetett is a Bence. Igen. Úgyhogy ezzel már olcsóbb lett volna, vagy majdnem úgy lett volna, megveszed a napi jegyet. De nem akartam Bécsbe utazgatni, csak a baráti kötelesség hozott ide. Igen, meg az eső. Meg az eső. És ezt nem kell lecsippantani, hogyha itt veszitek a villamoson, mert ráírja az időt, és hogy melyik járat, és onnantól érvényes. Megkaptam Bencétől emlékbe az egyik jegyet, úgyhogy most két jegyem van egy napi jegyem, meg van egy ilyen is. Ilyen jól megy, hogy két jegyet veszünk, támogatjuk a Wiener Líniát. Nézzétek meg, van ilyen gyalog sorompó csomó helyen a villamosnál. És akkor mi tulajdonképpen itt ezzel a kis túrával végeztünk, felmozgó lépcsőzünk itt. Nem tudom, hogy lent végig lehet menni, kívül igen, de ott esik az eső. Úgyhogy a peronon fogunk elmenni a plázás végébe a Hauptbahnhofnak, és akkor ott Bence megpróbál valami enni-inni valót vásárolni. Mert a Railjet nagyon drága. Én el vagyok látva egyébként, van egy üveg ásványvízem, meg egy kézes tangelem. Persze, ásványvíz, Olosz Zsolt kedvéért. Igen, ásványvíz. És végén ott megy a RegioJet, Ja. ott meg az előző Railjet. De én nem mehettem volna el vele, Én igen. mert nekem vonatra szól a jegyem, ott meg a Talent. Hát ez kiáll most a forgalomból. Igen. Jól látom. És akkor mi most ezzel ebből a videóból elbúcsúzunk. Remélem, hogy tetszett a karácsonyi vásár. És remélem, hogy tetszett az U2-es metró, meg annak a lerohadása, fekvemaradása. Ez egy ilyen kis kaland videó volt. De lerohadtunk az U2-es metróval, hogy nektek ne kelljen. És én mivel valószínűleg utoljára szerepelek idén nálad, mindenkinek egyébként kellemes ünnepeket kívánok. Mindenkinek kellemes ünnepeket és boldog új évet kívánunk, és nagyon köszönöm, aki támogatta ezt az utazást, ugye ezt a live-ban dobtátok össze erre az utazásra.